cica, aki megszerette a vizet. Egyszer volt, hol nem volt, élt egy kis szürke cica, akit Cilinek hívtak. Cili játékos és kíváncsi volt, de egy valamitől rettegve futott el. A víztől. Akár egy kis tócsa, akár egy apró esőcsepp került az útjába, Cili nyávogva szaladt el. A gazdája, Katica, gyakran próbálta megmosdatni, de Cili minden alkalommal kibújt a helyzetből. Ó, te kis makacs cica, nevetett Katica, mi lesz veled, ha egyszer véletlenül a tóba esel? Egy nap azonban történt valami. Katica pikniket szervezett a közeli tónál, és Cilit is magával vitte. A cica kényelmesen elhelyezkedett a pokrócon, és élvezte a napfényt, miközben Katica a tóparton játszott. Hirtelen egy kis sárga gumikacsa sodródott a víz szélére. Cili kíváncsian nézte a lebegő játékot. Az orrával óvatosan megbökte, de a kacsa tovább búszott. Micsoda számtalan kis kacsa, gondolta Cili, és úgy döntött, közelebb merészkedik. Ahogy a víz érintette a mancsát, Cili először meghökkent. A víz nem volt olyan rémisztő, mint hitte. Sőt, kellemesen hűvös volt a forró napon. Cili először csak az első lábait tette a vízbe, majd egyre mélyebbre merészkedett, míg végül már a hasát is elérte a víz. Katica ámulva figyelte a cicát. Cili, te tényleg a vízben vagy? Ez nem lehet igaz. A cica boldogan pancsolt, játszott a gumikacsával, és felfedezte, hogy a víz nem csak félelmetes lehet, hanem szórakoztató is. Ahogy a nap lement, Cili önként sétált vissza a partra, és dorombolva dörgölőzött Katica lábához. Attól a naptól kezdve Cili minden alkalommal izgatottan futott a tóhoz, amikor Katica sétálni vitte. A víz iránti szeretete pedig nem csak őt tette boldoggá, hanem mindenkit, aki látta, hogyan pancsol egy cica a tóban.